Rosszul hallak. Ja, itt vagyunk egyébként még egy videó. Most is lesz egy vágás. Jó, pedig most indult a videó. Jó, hát akkor vágunk. Jó. De nem laggolok annyira, csak egy kicsit. Remélem benne volt még a vidiben a... remélem benne volt. Ja. Annyi, az volt, azon reménykedek, hogy benne volt a zombie spawner. Ha nem, akkor megközöttünk, kaptunk mindenfélét. Redstone dolgot. Ja, ez erről. Ja. Kicsit furán hallak. Jól hallak? Tudod, ilyen kicsit rádiósan, mint hogy ilyen ősrégi rádió lenne. Nincs nálam fákja. Nálam De van. kimenni? Erre? Nem. Nem? Nem. Itt van a zombie spawner. Ja. Akkor menjünk vissza. Vissza le. Jó, várjál. Mindjárt jövök. Jó. Addig vágok. Várjál még. Jó, Erről jöttem, elindult. Mi? Nem arról. Nézd, gyere vissza. Szerintem arról, erről. Erről jöttünk. Erről, nem? Aztán ja. Kell húsi? Nem erről, Ja, nincs erről kivilágítva jöttünk. és a láva világít. Nem erről jöttünk, de erről jöttünk. Honnan? Erről? Hol vagy? Itt nem látlak. Ha megyek vissza. Gyere oda középre. Gyere, itt vagyok mögötted. Mögötted. Meg vagy mérgezve. Mérgezve. Erről jöttünk. Azt nem. Remélem. Ja, erről jöttünk, jó van. Biztos. Hol vagy? Itt vagyok mögötted. Várjál, te most állsz vagy belagolt? Erről jöttünk, csak fel kell megint építeni. Áll. Vágás. Mondom, vág. Na, itt vagyunk, csak Én most elmegyek, gyere fel, odadom a tudtokat. én még egy kicsit veszek. Berakom, kicsit vadászok, meg ilyesmi. Utána majd találkozunk. Hogy, na. Sziasztok! Szia, Lime! Na igen. Akkor itt is lennénk. Hát akkor lepakolok. Music this. Na nem fér be, most nem fogok craftolni egy újat. Na, mi nem kell. Ez talán nem. Ez sem. Meg ezt is. Ezt kiveszem, mert ezt el is dobom. Ó, kis csirkák. Egyébként remélem tetszenek a részek. És ha tetszenek, like, vagyis hogy komment Facebookunkra nyugodtan felmentek. Ami nem más, mint nem más. Fanta Lime a hivatalos, igen az. Fanta Lime külön, és akkor like, meg sub. Szerintem ez a videó se lesz nagyon több 5 percnél, de akkor én elmegyek egy kicsit. Hozok még. Na, ez nem igaz. Várják el, is. Ad is. Akkor hozok még egy kevéske. Na, mi ez ma? Azért. Ide megyek most és hozok egy kevéske szenet, ha találok. Igen, itt van.
túl bőbeszédű. Már ugye egyedül vagyok. Nagyon nehéz kommentálni egyedül. Közben van bug. Jó, annyi csak elég lesz. Akkor fel is megyek és berakom a kemencébe, amiben sül a vas, amiből csinálok majd felszerelést. Na, a vágás, amíg kész nincsen. Majdnem kész van. Na, ezt kiveszem addig, és ústa 7 szintes meg. Akkor csinálunk először 2. Nem 3, hanem 2. Igen, 2. Mondom 2. Ilyen iron chestplate. Akkor ebből még jön egy 2 ilyen. Nem jön ki 2 ilyen. Akkor kijön 2 ilyen. Igen, akkor ha ez kész lenne már végre mindjárt, akkor még kijön ebből. Nem, ebből pont nem jön ki. Egy meg kijön azért. Szerintem ennyi elég, és 35 kell hozzá, akkor lesz egy. Jó, akkor megcsinálok. Nem, ezt tudjuk inkább. És akkor lesz most több fánk. Na, mondom, ilyet, és ilyet, és akkor tök szexi leszek. Ó, tök menő. És akkor szerintem zárnám a részt, mivel hát egyet még craftolok azért. Nem. Inkább szedek még egy darab fát. Este van. Akkor is. Most bátor vagyok. You're gonna miss me when I'm gone. Tudjátok, van ez az új film, amiben ugye van ez a... Még én sem láttam, de hallottam róla, hogy van benne ugye az, hogy van 12 vagy 24 óra, amikor büntetlenül csinálhatnak mindent, és akkor van ilyen, aki pont erre specializálódott, hogy ő a gazdagoknak ilyen védelmi rendszert épít ki erre a napra, meg minden, és akkor azt a filmet meg akarom nézni. Jaja. Igen. Hát akkor sziasztok, és holnap találkozunk. Bye.